Itt állunk a gazságügyi minisztérium előtt, nincs kedvem pezsgőzni, kedves Trocsány és kedves Orbán, kedves Rogán Tóni. Kevesen. Jó, elhúztátok a népnótáját, de elég. Elég volt. Kinő. Én sem kívánok sem pezsgődni, sem örülni, hanem szégyeljék magukat ezek a mocskok, akik ide juttatták az országot. Nem örülök, és így pezsgőzök. Lehet, hogy egyszer járulékos veszteség lesz belőletek. Miniszterelnök úr azt mondta, hogy pezsgőzünk, hogy örüljünk. Hát nem örülünk. Szégyelje magát. Nem örülök, nem pezsgőzök. Inkább a fejetekre önteném. Majd akkor fogunk pezsgőzni, ha ezt a csaló, mocskos bandát elsöpörtük. Addig pedig... Nem örülök, nem pezsgőzök. Évekig bíztam benne, hogy megoldjátok a kérdést. Annyira nem örülök, hogy rögtön be is pereltem a bankomat, hogy megmaradtam. Nem örülök, nem pezsgőzök. Rohadékok vagytok. Nem csak az emberek hátát akarjátok elvenni, hanem még az ennivalót is meg akarjátok nyitani, hogy megteremelje magának. Remélem, hogy szépen lassan megtöltök. Bárhogy is parancsolt a királyunk, nem örülök, nem pezsgőzök. A károsultak nem örülnek, nem pezsgőznek. Jöttök nem örülni, nem pezsgőznek? Jaj, ne, a táblát ott nem kell tartanom, mert csak akkor tudom. Nőjön meg az ólotok! Bocskok! Nem örülünk, nem pezsgőzünk, mert nincsen miért. Majd ha megoldódik a devizahitel, akkor majd pezsgőzünk.